Na. Oké, hát ez most elindult ez a videó. Ja. Bocsi. Megkeresem a 4-et. Kicsit elő akartam készülni, de mindegy. Itt van, nálam. 4 az. Lehet látni? Hát nem tudom. Itt van nálam 4 az. Jó. Megfogom, és ide fölrakom, majd lerakom a 4 az. Majd ezt az alsó részét rárakom erre, és így le fölül az ász. Jó, most megfogom ezt a lapot, és ide fölrakom, inkább betűnik egyet, és így lesz az ász. Jó, most megfogom ezt a lapot, és ide berakom, majd felülött az ász. Jó, most megfogom ezt az ászt, és ezt csak beszúrom. És ez az ász is meg lett fordítva. Na, mutatom nektek a trükköt. Itt van a 4 ász, és még egy lap. Egy bármilyen lap. Lehet. Tehát itt van a 4 ász legfelül, így, és alul, vagy hát itt felül van a dáma. A dáma itt van felül, és így, nem mutatom, hogy itt van a 4 ász. Lehet, ezt úgy kell csinálni, hogy látszódjon a dáma, majd ide felrakom, és lerakom úgy, hogy a dáma van a legelső, az ász, még egy ász, és még egy ász. Csak azért, hogy a néző nem nézem a mi alatt, mert akkor nem fog úgy értelmes lenni, hogy treff, piklet, meg ilyesmi. No hát, akkor megfogom ezt a lapot, ezt az ászt, és ide alul rakom. Alulra berakom. Én majd úgy, hogyha megrázod, akkor kicsit úgy fog kinézni, hogy felület az ász. Most megfogom ezt a lapot, ezt meg felülre rakom, és itt így megrázom. Az ász még mindig itt van, a másik ász, de itt meg van még egy ász. Jó? Most ezt a lapot, most itt van fölül az ász, beszúrjuk kb. Idő. Tök mindegy, hogy soha, de és ez tényleg ász. Itt lett az ász, és a legutolsó lapot, a dámát, azt pedig csak beszúrhatjuk, hogy felrakhatjuk ide felülre, és csak megrázom, és egy lap meg lett fordulva. Na, ezt szerettem volna bemutatni, lájkolhatni, kommentelni, és meg fel is lehet iratkozni. Még csinálok több részt is, de lehet, hogy az első videóm nem annyira lett olyan jó, de ezt szerettem volna nektek bemutatni.